nagyapja is. Még oda volt. Úgy alapták. Szomszédban kifő a gázon, hol épül új üzem, minden szomszéd. S mindaz, mihez közön van, édelgessen, védjen, javítsam, ez már mondom, jó. Szömmel a teljes élet, saját egemból újtolék, egy országok így. Nem szerettem. Értőztem érte munka közben. Szék oldalamnak a kést, de már kiúztam. Már roppantkor olvasztó tüzére dobtam a rozsdászon. Megolvad, kiforja salapját, és megváltoztatnánk alapját, világos lények halok meg, a még olvasztó. Egyes, földnek nincs menni, gazdagságunk száma lenni, egy élet nem elég. Égességgel, mint vastan ének, de még itt életem az évek, s milyen utána még. Mind gazdagabb lesz, s mind szegényebb. Egymás által nemzedékek során a távozó, a föld, hogy állatokba fordul, hogy láttál a könyv dicsordult, s elbúl. Kedves vendégeink, kedves búcsúzó fiatalok! Minden év májusában a felkészített iskolákon búcsúzásra jönnek össze az életre készülő fiatalok és ifjúak. Az évenként megismétlődő vallatási ünnepségek valamiféle különös hangulattal töltik meg az iskolát, és azokat, akik ilyenkor összegyűlnek, hogy tanulók legyenek a felnövekedettek távozásának, az új élet kezdésének. Elütközik a társadalom erkölcsét. Ma azért jöttünk össze, hogy búcsút vegyünk 84 felnövekedett generáció képviselőt. Kedves búcsúzók, ti, akik most elmentek tőlünk, minden bizonnyal kíváncsian várjátok, mit is tartogat számotokra az élet, a benneteket körülvevő világ. El tudjatok állni azon a vártán, amelyre az emberi közösség érdeke és egyéni képességeiket majd állítanak benne. Lehet, hogy a munkahely első látásra nem adja meg mindazt számotokra, amit szeret, vagy amit fiatalos készjárással egymás között elképzel. Tudatában kell azonban lennetek annak, hogy a felnőtt ember élete nem olyan egyszerű, mint eddigi életetek. A felnőtt ember világa ennél bonyolultabb, de az így megszerzett tudás birtokában kellő kitartással, hanem igyekezzetek azt legyőzni, mert nincs jobb ízlés a világon a becsülettel végzett munka, a becsülettel végzett munka öröm. Győzelmetek eszköze barátaitokra, nevelőitekre, akik 4 év alatt azon fáradoztak, hogy alapos tudással adjátok el az iskola falait. A megszerzett tudomásaikat, mert egy baráti jó tanács néha az egész élet lelkiség. Kedves fiatalok! Nevelőitek
és a magam nevében kérlek benneteket, tartsátok meg emlékezetetekben az iskolát, tanáraitokat, akik a tudást közvetítették számotokra, itt, ma, ilyen ünneplő hangulatban legyétek. Mielőtt eltávoztok, nézzetek jól körül, és meggyőződhettek róla, hogy szép volt a diák életetek, szép volt az ifjúságotok, eddig is volt. Kívánom, hogy életetek ezutáni része is ilyen szép, vagy még szebb legyen,